A Rezi nevű kisközség Keszthelytől és Hévíztől egyaránt 8 kilométer távolságra fekszik. A település az erdővel borított Keszthelyi hegység, valamint a szőlővel telepített dombok völgyében, a Meleghegy, Puposhegy, Kümmel és Almástető által körülölelt völgyben terül el. Ez a vidék már a kőkorszaktól lakott hely, tártak fel itt kelta és római kori maradványokat is. Csodálatos történelmi értékei mellett kiváló rizlingbora miatt is ráirányul az ide látogatók figyelme. Az első, amit az ideérkezők azonnal megnéznek, az Rezi vára, amely a Meleghegy Dolomit gerincén áll. Helyén a vaskorban egy erődített telep volt. Először egy 1236-os dokumentumban említik Rezi községet Zalai várföld néven, majd egy 1255-ös feljegyzésben Várjobbágyok földjeként tűnik fel. A vár a tatárjárás után épült fel Károly Róbert uralma alatt. Rezi a Keszthelyi hegység legszebb részén fekszik, gazdag növény- és állatvilággal. A területet természetvédelmi őrök járják, felügyelve a környék természeti rendjére. Rezi a környező településekhez hasonlóan a turisták kedvelt célállomása. A természeti értékekben gazdag táj, a kristálytiszta levegő és a helyiek vendégszeretete egész évben ide csalogatja a természetimádókat. A szőlőművelésnek évszázados hagyományai vannak Reziben. Az itt termett bor minőségét meghatározza, hogy e terület a Balaton felvidékhez tartozik. A táj jellegzetessége a rizling szőlő, a vidéket rizling országként is szokták emlegetni. Rezi nem csak finom borokkal, hanem számos látnivalóval várja az ideérkezőket, a Keszthelyi hegység páratlan szépségű vidékén. Rezi Almástető nevű hegye alatt az út mellett húzódik meg a nádfödeles 200 éves gyöngyösi betyárcsárda épülete, a bakonyi betyárok egykori kedvenc helye. A 18. század elején urasági kocsmának építette az akkori földesúr. Első említése 1729-ből való. Nevét a közelében csörgedező Gyöngyös patakról kapta, amely a partján álló nyárfákon élősködő fagyöngyről lett elnevezve. A faluba beérve megpillantjuk a templomot, mely ma már szépen felújítva ismét a település éke.
Reziben pezsgő kulturális élet folyik, több tánccsoport is működik a kis településen. Az első fecskék. A falu lakossága, ellentétben a legtöbb zalai községgel, lassú ütemben, de folyamatosan nő. Jelenleg 1250 fő. Mai napig is az ország távolabbi településeiről is költöznek családok egy csodálatos természeti környezetben lévő településre. Rezi község önkormányzata szemléletében és tevékenységében is azon munkálkodik, hogy minden eszközt megragadjon a fejlődés továbbvitelére, az itt élő emberek segítésére, problémáik megoldására, különösen az ifjúság ügyének felkarolására. A település hosszú távú fejlődésének záloga a népességszám növekedése, a fiatalok elvándorlásának megállítása. A fiatalok elvándorlása főként a felsőfokú végzettségűek esetében a legnagyobb, hiszen a térségben kevés a végzettségüknek megfelelő munkahely. Ha pedig sikerül elhelyezkedniük, pályakezdőként a családalapítás, a saját lakás megfizethetetlen költséget jelent számukra. Mindezeket számításba véve Rezi község önkormányzata úgy döntött, hogy csatlakozik a Fecskeház programhoz. A LEADER pályázaton nyertes fejlesztés keretében az önkormányzat egyik volt pedagógus szolgálati lakása újulhatott meg közel 3 millió forint támogatásból. Az átadást követően hamarosan az első fecskék is megjelentek. A pályáztatást követően egy fiatal rezi pár költözhetett be az összkomfortos lakásba. A fiatalok bentlakásuk idején önkéntes munkában segítkeznek a település sport és kulturális életének színesebbé tételében. Az önkormányzat már a továbblépésen dolgozik, és újabb LEADER pályázatot nyújtott be, melynek keretében újabb 2 lakás alakulhat át fecskeházzá az épületben. A cél az, hogy az épület nyerje vissza régi patináját, amikor azt értelmiségi fiatalok lakták, akik aktívan közreműködtek a település közéletében, és meghatározó szerepet játszottak annak fejlődésében. Akkor és most. Úgy történt, hogy 12-13 évvel ezelőtt lelkes várbarátok és lokálpatrióták illegális régészkedésbe kezdtek a Rezi várban, hogy utat nyissanak a várhoz látogató turisták számára. Amint ez a múzeumok igazgatóságának fülébe jutott, azonnal leállították a lelkes ásatást, és éppen csak meg nem büntették az egy héten át serényen dolgozó várbarátokat. Innentől mindenki tudta, hogy valamit kell tenni annak érdekében, hogy az évszázados műemlék és turisztikai látványosság nagyobb figyelmet kapjon, könnyen megközelíthető legyen, és a romos, omladozó várfalakat megmentsék az utókor számára. Céljaik megvalósítása érdekében Szatlóczky Gábor régész kezdeményezésére 2001-ben megalakították a Rezi Várbarátok Köre Egyesületét, melynek elnöke Somogyi Ákos tanár úr lett. Munkájukat Rezi község önkormányzata mindvégig támogatta. Azóta a tagság kibővült fiatal várbarátokkal és továbbra is figyelemmel kíséri a várban zajló eseményeket. Rendszeresen feljárnak, ellenőrzik a vár környékének tisztaságát. Összeszedik és elszállítják a turisták által eldobált szemetet. Évente cserélik a vár falán a nemzeti színű zászlót. Kulturális célokért is tevékenykednek, vártúrát, holdfénytúrát és vártábort szerveznek, rendeznek. Hagyományőrzés céljából disznót vágnak, betlehemezni járnak, farsangi mulatságon vesznek részt. Vagy éppen forrást tisztítanak, ahol kell, ők ott vannak. Figyelmük 2008-ban az 1800-as években épült paplak épületére terelődött, amikor Lanc Ferencné, a nyugdíjas klub vezetője, társadalmi munkát szervezett a papkert rendbetételére. Ahogy az udvart kitisztították, egy varázslatos terület bontakozott ki, és egyre nagyobb lett a vágy, hogy ehhez a szép kerthez az épületet is fel kellene újítani. A sóhaj meghallgatásra talált.
2009-ben az Európai Mezőgazdasági és Vidékfejlesztési Alapból a turisztikai tevékenységek ösztönzése pályázati jogcím nyújtott erre lehetőséget. A támogatási kérelem beadását a Rezi Várbarátok Köre Egyesület vállalta magára. A mai plébánia területén volt a falu temploma, ami fából készült és leégett. A templom körül helyezkedett el a temető. A Historia Domus leírása szerint a mai templomot a 13. század és 14. század elején a falu végére építették fel. A plébánia közösségét 1720 és 1726 között szervezték újjá. Valószínű, hogy a mai plébánia épületének alapjai ekkor lettek lerakva. Ambrus Mihály, aki 1856-tól 1882-ig volt Rezi plébánosa, a plébánia házát megnagyobbítatta és modernizálta. A plébánia kertjében pálinkafőzőt létesített, és méhest hozott létre. Az épület belső beosztását az ő plébánossága alatt nyerte el. Az épületet az akkori viszonyok szerint lakályossá tette, írta Takács Antal plébános 1929-ben, és hozzátette, de természetesen most már javításra szorul, hisz Ambrus Mihály plébános óta az épületen lényeges javítást nem tettek. Modernizálni kellene. A pici ablakok helyett nagy, világos ablakokat kell berakni. Megpróbálta elképzelését megvalósítani, de azt Festetiske uraság a gazdasági válságra hivatkozva elutasította. Kisebb renoválás az ő idejében történt. Az 1959-es átadási átvételi jegyzőkönyv írja, hogy az ablakok és egy szobapadlózata javításra szorul. 1964-ben a plébánia külső tatarozásán és egy-két ablakcserén kívül más nem történt. Az 1965-ös átadás átvételi jegyzőkönyv a következőt rögzíti. A plébánia belseje átalakításra, illetve javításra szorul. Az 1991. évi jegyzőkönyv a következőt állapítja meg. Az épület nagyon rossz állapotban van. Szinte romos. A felújított épület Laki Demeter nevét viseli. Ugyanis a Historia Domus szerint Jeruska János plébános, aki 1856-ig volt lelkipásztor, és aki különösen 1855-ben a dühöngő kolera járvány alkalmával tűnt ki azzal, hogy élete veszélyeztetésével szolgáltatta ki a végső szentségeket. Érdeme ezenfelül az is, hogy a plébánia kertben szép gyümölcsfákat ültetett, valamint a szabadságharc leverése után a bujdosó premontrai tanárok közül többeknek a méhesben rejtekhelyet adott. Ennek ellenére Laki Demetert és Sebesi Kálmánt elfogták és börtönbe zárták. Ők Keszthely környékére nem térhettek vissza. Olmützben raboskodtak. Az építési beruházás 2011. április 20-án kezdődött és december 31-én fejeződött be. A kivitelezési munkák szakszerűen, pontosan és a kitűzött határidőre elkészültek. Az épület szép és esztétikus lett. Május 1-től üzemel, mint ifjúsági szálláshely, mely 30 fő befogadására alkalmas. Elsősorban általános, illetve középiskolai csoportok, osztályok pihenését szolgálja, de szívesen fogad felnőtt természetkedvelőket, természetjárókat is. Az épülethez tartozó nagykert rendbetételében az önkormányzat nyújtott óriási segítséget, valamint kamatmentes kölcsönt és támogatást biztosított az Egyesület számára a beruházás megkezdéséhez és megvalósításához. A felújított épület a falut szépíti, a település része. A közösségi szálláshely megnyitásával bővül turisztikai kínálatunk, lehetőség adódik a település, a térség kedvező turisztikai és történelmi értékeinek feltárására és megnyitására a nagy közönség számára.